Nagyon sok szeretettel köszöntelek, folytatjuk tovább minisorozatunkat, és a 7. részhez értünk, ami tulajdonképpen arról próbál majd egy kicsi képet adni, hogy mi van olyankor, amikor azt érezzük, mint hogyha kihasználnának bennünket. Tehát persze szívesen segítünk, adunk, de valahogy ez mintha átfordulna. Ahhoz, hogy ezt megint megértsük, az okait, vagy ennek az eredőjét megtaláljuk, nagyon fontos, hogy mielőtt az eszenciákról beszélünk, tehát hogy milyen eszenciákkal tudjuk ezt a fajta érzelmi állapotot enyhíteni, vagy ennek a fajta hatásnak a következményeként megjelenő frusztrációt, feszültséget csökkenteni. Nagyon fontos, hogy azt megnézzük, hogy mi okozhatja jellemzően, és most természetesen nem egyedi esetekről fogok beszélni, hanem nagy általános, úgymond csoportokat fogok megemlíteni, mi okozhatja azt, hogy úgy érezzük, hogy kihasználnak bennünket. Ugye valahol a legtöbb emberben ott van az a fajta segíteni vágyás, segíteni akarásnak az érzése, hogy másoknak segítsen, másokat idézőjelesen most kiszolgáljanak, vagy másoknak valamilyen jót tegyenek. Ugye miért tesszük ezt? Miért van ez bennünk? Van, aki azért, mert egész egyszerűen csak szeret adni. Jól esik neki az az érzés, ettől érzi ő magát fontosnak, hogy képes arra, hogy másoknak segítsen, másoknak segítséget nyújtson, adjon valamit. Akár önmagából, akár tárgyi vagy szívesség formájában. Aztán van olyan, aki azért választja ezt a fajta önbecsülést növelő formát, most egy kicsit ilyen csúnyán fogalmazva, vagy érdekesen fogalmazva, mert hogy azt gondolja, az van benne, az évek során az alakult ki benne, hogy igazából akkor lesz ő szerethető, és akkor fogja egy közösség, család, a munkahely elfogadni, hogyha ő mindig készen áll, mindig tud segíteni, mindig ott tud lenni a másiknak a segítségére. Aztán egész egyszerűen lehet, hogy csak egy olyan fajta érzés motiválja az illetőt, hogy ettől érzi magát teljes embernek, hogy ő ezt is képes megtenni, még a saját munkái, a saját elfoglaltságai mellett. Természetesen vannak aztán olyan típusú emberek, akiknek a segítségnyújtás, a segítségadás nem egy alapvető, tulajdonságuk, és még ha megkérik őket is, könnyen mondanak nemet. Nos, azok, akik úgy érzik, hogy kihasználják őket, önállók ez a legnagyobb nehézség, hogy valamire nemet tudjanak mondani, hiszen valahol az alapmentalitásukban, a személyiségükben mélyen benne van a másokhoz való odafordulás, a másoknak való segítségnyújtás, adottsága, készsége vagy igénye. És nekik az, hogy nemet mondjanak, tehát egy felkérésre, egy megkérésre, egy megkeresésre nemmel válaszoljanak, tehát elutasítsák, az borzasztó nehezükre esik. És innentől kezdve egyre inkább azt fogják észrevenni, hogy egyre többen, egyre többször fogják őket megkeresni, ebből következően egyre kevesebb idejük marad önmagukra, és tulajdonképpen, mint ahogy itt közben kivetítettem az ábrán is látható, hogy már szinte, mint hogyha egy polip karok lennének, annyi mindent kellene egyszerre csinálniuk. No, és ez az, amivel legalábbis engem nagyon gyakran felkeresnek kliensek, mert hogy azt érzik, hogy egész egyszerűen nincs idejük, nincs elég idejük, és főleg nincs idejük önmagukra, és nagyon gyakori az is, ahogy elmondják, hogy én persze próbálok segíteni másoknak, de már egyszerűen a magam dolgaira sincs elegendő időm. Ilyenkor szoktam feltenni azt a kérdést, hogy fel tud-e idézni nekem egy eseményt, egy legutóbbi eseményt, amikor azt mondta egy felkérés, egy megkeresés, hogy ne haragudj, de most erre nem tudok időt szánni, ebben nem tudok segíteni. No, ilyenkor szokott a válasz azt mondani, hát Zsolt, ez elképzelhetetlen, akkor utána mindig olyan bűntudatom van. Igen, ez egy nagyon fontos dolog, hogy amikor azt érezzük, hogy kihasználnak már bennünket, a nem mondása az tulajdonképpen azért nem megy, mert hogy egyfajta bűntudattal társul, hogy milyen dolog az, milyen ember vagyok én, hogy a másiknak nemet mondok, milyen ember vagyok én, hogy ahelyett, hogy odaállnék mellé segíteni, vagy megcsinálnám helyette, én most a magam dolgával foglalkozom. Tehát az a legfontosabb, hogy amikor
azt érezzük, hogy kihasználnak bennünket, vagy valami ilyesmi érzésünk van, nem konkrétan ennyire megnevezve ezt, akkor mindig át kell gondolni, hogy mi az, ami miatt bennünk az a fajta készség, hogy nemet mondjunk, az miért gyengébb. És hogy ezt felerősítsük, még mielőtt az eszenciákra rátérünk, én nagyon szeretnék egy egyszerű kis, általam összerakott 3 szabályt ismertetni. Ezt szoktam a klienseimnek is elmondani, és igazából én is ezt szerint próbálom meg, mert nekem is számomra is nehéz a nem mondás, de ezt szerint próbálom meg szétválasztani, hogy melyek azok a felkérések, megkeresések, vagy melyek azok a szituációk, amelyeknél már fel sem ajánlom a segítségemet, illetve ha kérnek, akkor meggondolom, hogy segítsek, vagy nem. Tehát a 3 szabályban az egyik dolog az, hogy azt kell átgondolni, hogy abban a szituációban én érintett vagyok-e, tehát valóban az a szituáció, az egy olyan szituáció, hogy én ott szükséges vagyok-e ahhoz. Aztán a másik dolog, amit át kell gondolni, hogy én tudok-e segíteni az illetőnek abban, a másik embernek, abban a szituációban, abban a helyzetben, annak a problémának a megoldásában, hogy megvan-e hozzám a képességem, az adottságom, a készségem, illetve a megfelelő információm. És a harmadik dolog, és ez talán a legfontosabb, hogy azt kell átgondolni, hogy amellett, hogy érint engem, tehát benne vagyok-e abban a szituációban, egyáltalán én vagyok-e az, aki ténylegesen tud segíteni, és hogy csak én vagyok-e. És általában erre a harmadikra nagyon gyakran jön az a válasz, hogy nem. Tehát eleve az illető is meg tudná csinálni, legfeljebb hosszabb ideig tartana neki egy picivel, legfeljebb 1-2 jó tanácsot mondok, aztán útjára bocsájtom. Tehát, hogy nem egyedül én vagyok az a valaki, aki ezt meg tudja tenni. És ezt azért meséltem, mert azért mondtam, mert ezt mindig át kell gondolni, mert abban az esetben, ha mind a 3 felvetésre igen a válasz, tehát igen, érintett vagyok abban a szituációban, igen, megvan minden képességem, adottságom hozzá, hogy én segítsek és helyette megoldjak valamit, és igen, én vagyok tényleg az, aki ebben a helyzetben a legjobb segítség, és az egyetlen segítség vagyok a számára, és ő tényleg nem tudná ezt megtenni, akkor azt mondom, hogy igen, lépjük meg, és csináljuk meg, aztán oldjuk meg neki, segítsünk megoldani neki. De ha bármelyikre is nem a válasz, akkor gondolkozzunk el rajta, hogy tényleg akarunk-e segíteni. És minden bűntudat nélkül mondjuk azt, hogy bocs, ne haragudj, én most úgy gondolom, hogy ebben nem tudok neked segíteni, ezért és ezért és ezért, vagy ne haragudj, de most az elfoglaltságaim miatt most egyszerűen nem jut erre időm. Tehát természetesen mindig próbáljuk megindokolni, hogy miért nem segítünk, de hogyha ezt átgondoljuk, akár utólag is egy nem mondás után, akkor már az a bűntudat, amit érzünk esetlegesen a nem mondás miatt, az minimálisra csökken. Na, hogy ezt tudjuk csökkenteni, ezt a fajta bűntudatos, engem kihasználnak furcsa érzést, ehhez nézzünk eszenciákat. Az egyik eszencia, amit leggyakrabban alkalmazni szoktak, ez a kisezerjó fű, megtélt Scheffer ezt a szolgálat virágának is nevezi egyébként. De mindemellett nagyon fontos a vörösfenyő, ami ugye a másodnak való megfelelési igényünket, vágyunkat, kényszerünket tudja csökkenteni. Aztán nagyon fontos az is, hogy ez a bizonyos bűntudatérzés, ami óhatatlanul keletkezik bennünk egy nem mondás esetén, az a katánkóróval csökkenthető. És az is nagyon-nagyon lényeges, a véleményem szerint, és az esetek túlnyomó többségében, hogy azok az emberek, akiket tényleg kihasznál a környezetük már, mert mindig tőlük kérnek segítséget, meg tőlük várják el, és itt nagyon fontos, hogy tőlük várják el a segítséget, hogy nekik iszalagot adjunk, hogy legyen tartásuk, hogy legyen ahhoz kellő, megfelelő belső erejük, hogy azt tudják mondani, hogy ne haragudj, én most ebben nem tudok segíteni. Én nem gondolom azt, hogy most ebben nekem tényleg segítenem kellene. Tehát, hogy ezek a leggyakoribb olyan eszenciák, amelyeket tudunk alkalmazni. Természetesen más eszenciák is szóba jöhetnek, ez mindig egyéni szituáció problémafüggő, főleg egyén személyiségfüggő, de ezek a leggyakoribb eszenciák, amelyeket szoktunk alkalmazni a kisezerjó fű mellett. Ugye azt hiszem, hogy ebben a témakörben ennyit szerettem volna elmondani, és a következő, amiről szeretnék beszélni, ez egy érdekes lesz, ez a maximalizmus, illetve a túlzott megfelelni vágyás esetén alkalmazható eszenciák. Ez azért más lesz, mint ez a mostani témakör, de ezt majd a következő videóban megbeszéljük.